Csak én is ember vagyok, az asszony üzent, hogy szedjem már össze magam. Szia, hogy hívnak? Anna. Rokonok vagytok? Igen. És milyen rokon? Unokatestvérem. Hány éves vagy? 16. 17. Valami fiatalosabban? De ne diszkót, vagy diszkót? Nem, nagyon csináljuk, nyugi. Van olyan, megpergetjük mi. Nyugi, hölgyem. Aki nem táncol, azt megkérjük, hogy menjen le, köszönjük. Túl sokan vagyunk a színpadon. Figyelj, egy klasszikus, igazuk van, grófon nélkül nincsen cigánybál. Figyelj, pergető 2010-ből újra gondolva. Szépen. Figyeljetek, annyit kérnék, túl sokan vagyunk jobb oldalt, kicsit menjetek lejjebb.